ha mondjuk azt mondanád, hogy tűnjön el a világon az összes pedofil, akkor én azt mondanám, hogy rendben, mostantól láthatatlanok. A litoszexuális per akioszexuális, ez mind a kettő ugyanazt jelenti. Olyan hosszú, hogy nem feltétlenül tudod azt úgy kezelni, és benne van a kockázat, hogy vagy beleér a vízbe, vagy valamihez hozzáér. Ja. Sziasztok, én Steve vagyok. Én pedig Berci. És ez itt a Megosztó. Volt neked olyan utazásod, hely, város, bármi, ami csalódás volt? Hát ilyen kifejezetten egyetemű csalódás nem, ami most így eszembe jut, az Atén volt így elképzelsz valamit, meg számítasz valamire, de nem nagyon ad sok mindent. Nem ilyen ókori látványosság, nem tudom. Nem is látványos, nem is nagyon nagy, nincs is benne sok minden. Mondjuk lehet, hogy nyáron más lett volna, mert ilyen szeptemberben mentünk, de nem volt rám nagy hatással. De a máshol, ahol voltam mostanában, megadta azt, amit vártam tőle. Én is azt vártam volna amúgy Aténtől, hogy az volt az elképzelésem, hogy ez ilyen nagyon királyhely. De akkor most már tudom, hogy nem. Nekem Nápoly. És ezt amúgy utána néztem, hogy ez csak nekem volt ilyen, vagy mások szerint is, és mások szerint is a neten. Ugyanakkor megvan nyilván az ellenvélemény is, elég sok, szóval azt is lehet olvasni, hogy nem, ez egy vagy pont rossz helyeit láttad Nápolynak, rossz pontjait, nem tudom. De hogy ilyen iszonyat koszos az egész, nagyon durván, erről is vannak a neten olvasható, hogy miért, hogy a probléma van a szemételszállítással, de így ömlik mindenhonnan a szemét folyamatosan. Másrészt meg nem annyira látványos Olaszország más helyeihez képest, szóval így ott van elvileg a legjobb pizza, meg a legrégibb pizzázó, meg nem tudom, azt ki lehet próbálni. Van egy-két ilyen épület, vagy nem tudom mi, meg olyan tengerparti rész, ami úgy ismert, és akkor azt meg tudod nézni, de hogy tulajdonképpen ilyen fél óra alatt meg tudod nézni azt, ami úgy szép Nápolyban. Az éjszakai élet az elvileg nagyon jó ott, és nagyon tudnak bulizni, de hogy amúgy meg panel rengeteg, meg ilyen, a lakótelepnek is az ilyen rossz fajtája, az a nagy része Nápolynak, úgyhogy ezt így nem tudom ajánlani jó szívvel. Akkor lehet, hogy nem fogok ennek fényében. Amúgy eszembe jutott egy, ami, hát nem is az, hogy csalódás, mert amúgy nem voltak nagyon elképzeléseim, és ahhoz képest volt nagyon ilyen gyenge, de hogyha most azt mondanám, hogy menj oda, akkor nem lennének nagy elvárásaid. Bosznia. Oké. Igen. Igen. Mentünk így Horvátország, Montenegró, Bosznia. Nem tudom, Bosznia az olyan, mint egy lyuk. Szegényeknek ott az egész ország ott van épp, hogy a tengerpart mellett, de nincs tengerpartjuk. Ja, igen. Úgyhogy meg annyira elmaradott volt még annó, de ha jól tudom, akkor most is, meg ott most háború, határterület is, szóval és ez ilyen közel van hozzánk. Igen. Amúgy az egész Balkán az nekem egy ilyen talány, szóval így nagyon keveset láttam belőle, sőt, szinte semmit, és ezt sem tudom képzelni. Tudod, mi az, amit nagyon ajánlanak? A Bulgária. Igen, azt sokan mondják, hogy meg Albánia, azt is nagyon sokat hallottam, hogy az amúgy most olcsó is jó. Nagyon, vagy mindig is az volt. Igen. De hogy amúgy megvannak a saját karakterisztikái, hogy meg nehéz közlekedni, de hogy jó. Van-e olyan dolog az életedben, amit így felnőttként vettél észre, hogy ezt úristen miért így csináltad, vagy most jöttél rá, hogy ezt eddig nagyon rosszul gondoltad? Én mondok egy példát nekem, ami nem vagyok rá büszke, de szerintem szórakoztató lehet másoknak. A legtöbb WC-nek van 2 nyomógombja. Igen. Én nem tudtam, hogy ez mire van. Én azt hittem, hogy ezek ilyen dizájnok, hogy mindegyik máshogy néz ki. Telibe egész életemben ilyen 23 éven keresztül nyomtam. Nice. A jelenlegi munkahelyemen, az irodában ki van rakva a 2 fölé, hogy melyik mennyi vízt fogyaszt, hogy odafigyelj arra, hogy a... Kis WC vagy nagy WC? Hát igen, meg hogy az ilyen környezettudatosság, igen. hogy melyiket nyomt, hogy odafigyelj rá, és akkor így
Amúgy ez geci logikus, mert általában a jobb oldali az kisebb is szokott lenni, mint a bal. Cserébe olyan szinten berögződött bennem ez a 23 éves gyakorlat, hogy továbbra is nem tudok emlékezni rá, és telibe nyomom. Nagyon ritkán már eszembe jut. Viszont mindig, amikor ezt meglátom, akkor realizálom magam, Jézusom, de gyökér vagyok. Az gyönyörű. Hát és ezt amúgy jogos, mert nem tanítja meg senki. Igen, de szerintem amúgy... ezzel a szimbólummal, hogy az egyik kisebb, a másik nagyobb, mindig ezzel akarja. De az se annyira egyértelmű. Nekem, amúgy valószínűleg nekem is ez egy időbe telt, amíg rájöttem, mert én is úgy emlékszem, hogy talán kiskoromban így nem értettem, de abból leesett, hogy kisebb, meg nagyobb, de figyelj, én megértem, hogy ez van, szépen lassan megtanulod. Szóval neked van-e valami hasonló, ami beugrik, hogy csak így egyszer csak leesett, hogy amúgy ezt miért így csináltam? Nem, most úgy nem jut eszembe talán semmi. Akkor egy jó sztori volt. igen, annak jó volt. Eszembe jut, majd akkor hozok én is ilyet, de nem rémlik, hogy ilyesmi lett volna. WC-hez van másik kérdésem, hogy a WC papírt te hogyan használod? Nagyon-nagyon jó a kérdés. Megfogod a gurigát, letépsz 2, Engem itt elvesztettél. Összehajtod, használod, hajtasz rajta, használod, hajtasz rajta, használod. És kész? Hát ameddig kell. Nem, ott már többet nem hajtok rajta, hanem jó, akkor úgy, de hogy így. Wow. Hát, ugye van az, na jó, inkább azt nem is játszom, ez egy fasság, de van az a poén, hogy csak egy kell, így kiukasztod a közepét, és akkor, de igen, azt hagyjuk. Nekem meg Jézusom! Ez, és akkor alapból így használom, és utána hajtok egyet, és hajtok, de ugyanaz a végeredmény. Most elhasználunk, te mit tudom? Én nem használok el ennyit soha az életben. Miért? Ez mennyi? Hát ez kurva sok. Egy olyan, amit használsz, 2, hát ez 4 darab olyan, amit te használsz. Te 2-3-ból megoldod? 2 ilyenből. Oké, akkor én 2-szer annyit használok. Ez rengeteg. De leszarab, nem érdekel, kényelmesebb sokkal. De amúgy veszélyesebb is. Amúgy most, hogyha valaki hallgatná és nem látná, akkor Pisti kihúzott egy 10-es WC papír négyzetet. Igen, és hogy azt nem tudom, össze-vissza nem gyűri, hanem hajtogatja. Nem. Az viszont olyanokról is tudok, akik gyűrik. Tudom, azt hittem, azt fogod mondani, az a legrosszabb. Igen. De ez is rossz, mert amúgy még veszélyes is, mert most törölsz vele, és akkor utána olyan hosszú, hogy nem feltétlenül tudod azt úgy kezelni, és benne van a kockázat, vagy beleér a vízbe, hogy valamihez hozzáér. Ja. Vízbe előfordult, hogy már egyszer-kétszer, hogy beleér, de ez nem zavar. Ha meg ahhoz ér hozzá, az se zavar, meg kitörlöm. Hát értem, de nem tudom, így úgy tűnik, mintha objektíven a... Nekem nem, engem meg az idegesítene, hogy az a kis üzébe, négyzettel belenyúlok a seggembe, szóval én meg azt akarom elkerülni, és ezért inkább sokat letépek, és akkor olyan, azt kb. Körbeöleli a kezemet, azt úgy tudom kitörölni, ahogy kell. Nem tudom. Nem tudok erre mit mondani őszintén. Nincs. De ez olyan, ami valószínűleg nincsen, nem jobb vagy rosszabb, hanem igen, mindenki máshogy szokja meg. Na jó, de a gyűrés az borzasztó, azt elítélem. Azok alacsonyabb emberek. Igen. Ne gyűrjetek. Igen. Nincs racionális oka annak, hogy gyűrje. Nincsen. Hoztam sztorit, ami történt velem a héten, 2 is. Az egyik az, hogy az egyik az egy tipikus eset, azt hiszem, nem csak velem fordult elő, és azt hiszem, hogy sokszor fordul elő, hogyha Lidlben vásárolsz kenyeret, akkor ott van a kenyérszeletelő gép. Ez nem tudom, hogy biztos van más bolt hálózatokban is, bár nem vagyok benne 100%-ig biztos, ott van. És mindig onnan veszem a kenyeret, mert megtaláltam ott azt a kenyeret, ami szerintem a tök finom, a házi üvegnél a Lidlbe, de mindegy. És mindig ott szeletelem, ne kelljen itthon szarakodni vele. Viszont előfordult már, ezért nagyon figyelek arra, hogyha nem jól helyezed be a kenyeret
akkor van, hogy így jönnek a fogak, így bele akarja szúrni, nem sikerül neki, mert eltolja a kenyeret. Most is ez történt, így kicsúszik a kenyér oldalra, nem szúrja sehova se bele, hanem csak így lemennek a fogak, és aztán elkezdi tolni fel a kenyeret, és így, ahogy oldalt van, így elkezdi szeletelni úgy, ahogy van, de közben ugye forog is össze-vissza, és ilyen háromszögek, meg ilyen szarformákat meg belőle. És megvetted? Nagyon... Nem, nyilván nem. Már többször előfordult, most is előfordult, mondom, basszátok meg, hogy ilyen szar ez a gép. Úgyhogy megfogtam, becsomagoltam, felkúrtam a gép fölé, és akkor hoztam egy másikat, és azt is ugyanígy, de úgy, hogy már egy ilyen fél órát így igazítgatom, mint egy ilyen autista, hogy nem tudom, hogy néznek az emberek, hogy mit csinálnak, és így fordítgatom, hogy jó, ez úgy tűnik, hogy nem fog elcsúszni, és basz meg 2 egymás után elcsúszott, és mind a 2-t oda raktam nekik, hogy tessék, ezt egyétek meg ti. Szerintem nem nagyon járok Lidlben, mert nincs a közelünkben, de valószínűleg az a céljuk ezzel, hogy minél általánosabban a legtöbb kenyérre alkalmas legyen a gép. Közben nem nagyon tesztelik, és szerintem tesztelni kéne és kiírni, hogy melyik kenyér nem alkalmas rá. Igen, ez mert nem rossz. Ennek így nincs értelme, sőt, még pazarlás is kurva nagy. Igen, nem, amúgy azt vettem észre, hogy eddig nem volt baj szóval ezzel a kenyérrel működött nagyon sokáig ez a gép. Mostanában egyre furább össze-vissza alakúra sikerül a kenyér, ez a házi vekni, és ettől így nem nehéz megtalálni ezt a pontot, hogy ne csúszson el. De például egy téglalap alakú kenyeret, mint a toast kenyér formájú, az tökéletesen felvágja. Nem forog össze-vissza. Igen. De amúgy szeretem ezt a gépet, ettől függetlenül is engem nem zavar, szóval már gondolkodtam a második után azon, hogy mindjárt oda jön hozzám egy Lidl alkalmazott, és hogy elnézést, mit csinál a kenyereinkkel, mert már pakoltam fel egyet többet, tehát kilóban a kenyér, de mindegyet, ez van. Én nem fogok ettől még eltántorodni tőle. Hát meg úgy szerintem nekik annyira nem is nagyon fájdalmas, hogy most 2 kenyeret ki kell dobniuk. Igen. És akkor a másik sztori, meg hogy jöttem hazafele, és az utcán már észrevettem, ahogyan közelítettem feléjük, hogy az út, vagyis a járda szélén egy ilyen üzletnek a kis fellépőjén ült egy kisgyerek, egy ilyen 5-6 éves srác, és az anyja éppen kötötte neki a cipőfűzőjét. És közben a babakocsi, mert hogy egy kisbaba is volt velük, az meg az anyuka mögött volt gyakorlatilag, és ahogy mentem el mellettük, a közben a kisrác, kisbaba a babakocsiban, az így kalimpálózott a lábaival, és ezzel megindította a babakocsit, mert nem volt lefékezve. És én meg telibe, ahogy mentem el mellettük, a közben történt meg az eset, hogy így a babakocsi az elkezdett elindulni. És én meg így emiatt így hátrafordultam, mert láttam, hogy ez ki fog menni az úttestre, vagy nem tudom, és így megfogtam. Az anyuka meg lassabban reagálta le az egészet, mert háttal volt neki. Szóval csak akkor vette észre, amikor már tökre kint volt, konkrétan akkor, amikor én megfogtam. És így rám nézett, és egyszer egy ilyen riadt, meg mérges fejet vágott rám. Én meg ott fogtam, és nem tudtam, hogy hirtelen, hogy mit csináljak. A zene benne volt a fülembe, és így nem tudtam, 2 másodpercig tartottam, még így egymást néztük, és így nem tudtam, hogy most mi a szar csináljak, mert most látom rajta, hogy ő mérges rám, vagy nem tudom. És így nem tudtam mit kezdeni vele, úgyhogy csak elengedtem, és mentem az utamra. Ilyen félmosolyt is vetettem rá, és mentem az utamra, és csak utána gondoltam végig, hogy bazd meg, ez azt hitte, hogy vagy el akarom lopni, vagy ki akartam lökni a gyereket az úttestre. De így utólag így üzenem, hogyha véletlenül látja, hogy szívesen, vagy nem tudom, szóval így... De az, hogy még egy félmosolyt is elejtettél, még egy kacsintást kellett volna. Igen. Legközelebb megeszem. Borzasztó volt. Úgyhogy hát még az jutott eszembe, hogy ennyire már el is lophattam volna. Ugyanaz lett volna a trauma? Nagyjából igen. Szegényné. Szerinted, hogy mit gondolsz arról a gondolatról, hogy filmben vagy sorozatban kövér karaktert csak kövér színész játszhat? Ó. És feketét csak fekete. Autistát csak autista. Szellemi fogyatékos csak szellemi fogyatékos. Azzal se. Szerintem karakterjellemeket, szóval ami személyiségből fakadó, az teljesen mindegy, hogy sőt, nem kell, hogy olyan játsza el, akinek az, hogyha külső
formái vannak, meg láthatósága, akkor én szeretem, hogyha úgy van, ahogyan meg volt írva, mert hát az hogy ahogyan meg van írva a karakter, az a személyiségének is a részévé válik. Szóval az, hogyha valaki kövér a leírás szerint, az valamilyen módon, ha jól van megírva a karakter... Nem így. Csak meg van oldva CGI-jal, vagy ilyen hogy valamilyen kitömik, hogy a végeredmény ugyanaz, azt látod, hogy ott van egy kövér ember, és nem nagyon tudod megmondani, hogy ne lenne az, csak hogy ez csak már meglévő kövér emberrel lehet eljátszatni, vagy egy vékonnyal is, és utólag hozzátenni. Ja, az nem zavar, hogyha utólag van, vagy rá van szerkesztve, vagy meg van csinálva. Nekem nem zavar. Egyetértek, nem. Igen, mert... Sok oka van annak, hogy mégis azt a személyt választják, vagy színészt. Lehet, hogy jobban illik a karakterhez, jobban el tudja játszani, jobb színész. Igen. Lehet, hogy marketing, vagy Hát ami ugye ellene menne ennek, amivel lehetne támadni, az az, hogy ez a viccet űzni abból a jelenségből, vagy nem tudom, de hogy ez is hülyeség. Nem ez a célja. Hát akkor mi? Ja, nem ez a célja, de hogy ezt viccet űzni szimplán a karakter megírásával meg lehet oldani, tehát egy kövér ember is eljátszhatja úgy a saját szerepét kövérként, hogy az is viccet űz a kövérségből. Úgyhogy itt a szándék az sokkal inkább lényeg, mint az, hogy most ki játsza el, és az hogyan van megoldva, hogy ő hogy nézzen ki. Ja, egyetértünk. Igen. De és akkor a másikra, amivel elkezdtem, arra azon, hogy gondolkodsz, hogyha mondjuk egy Hermione-t egy fekete bőrű lány játsz el, vagy a... Ez most aktuális, mert most a J.K. Rowling, ugye lesz a Harry Potter sorozat, aminek elkezdték a castingját, és a J.K. Rowling azt hiszem pereli az HBO-t, mert hogy annyira távol áll a könyvtől a szerep, mármint hogy a színészválasztás, hogy az nem nagyon van köze a karakterleírásokhoz. Maximálisan egyetértek vele, igaza van. Igen. Szerintem ez megint ez a túltolása az inkluzivitásnak és ráerőszakolása. Ugyanez, mert ezt a kövér szerep témát is, az a nagy érvük azoknak, akik ezt azt mondják, hogy nem jó, hogy nem kövér ember játsza, mert hogy alul vannak reprezentálva, vagy nem alul foglalkoztatva a kövér színészek, mert hogy a Hollywood az jobban szereti a vékonyabbakat, és hogy hát igen, kapitalizmusban élünk, ez a dolog, ugyanez a férfi-női foci vagy kosárlabda közötti különbség, amire kereslet van, azt fogják felhasználni, az lesz. Most ezzel lehet foglalkozni, meg lehet, nem azt mondom, hogy a szélsőségbe el kell menni, de szerintem ez nagyon hasonló, hogy próbálunk valamit túlnyomni azért, mert van valami eredendő abban az embercsoportban, ami nem az, amit a kereslet szeretne. Hát meg a társadalom valahogyan ezt kezeli. De amúgy meg pont a kövérség példánál azt feltételezem, hogyha egy kövér szerepre keresnek színészt, akkor a casting során először amúgy pont, hogy a kövéreket fogják berészesíteni, és hogyha nem azokat választották ki, hanem egy vékonyt, az azt jelenti, hogy ő volt a megfelelő személyre egyet. Ezt nem tudhatjuk, de De valószínű. De az, hogy közben meg a másik oldalon, amikor a bőrszínnel kapcsolatos különbségeket erőszakolják rá teljesen indokolatlan helyzetekben, vagy ugyanez volt most a legutóbbi Star Wars sorozat, az Acolyte, ami nagyon próbált mindent a világon beépíteni, ami jelenleg aktualitás az ilyen témákban. Nem tudom, hogy ezt most kategorizáljam, inkább nem is fogom. Annyira visszasült, és már amúgy tök jó történet lehetett volna, és az egész sorozat így konkrétan már eredendően meghalt. Azért, mert nem arra volt kihangsúlyozva, hogy valamit mondjon, hanem hogy mindenkit bevonjon, és hogy mindenki ott legyen. Amit tökre tudnál függetleníteni attól, hogyha csak úgy odaraknád, és nem ez lenne a hangsúly. Ja. És akkor mindenki azt érezné, hogy igen,
ott van az is, és hogy amúgy semmi köze nincs a történethez, mert hogy amúgy is egy fehér, vékony karakternek semmi köze a történethez, csak az van ott. Igen. A kis hablánynál szerintem azt elbaszták, hogy már a marketingnél, mert utólag kiderült számomra, én nem láttam a filmet, csak hallottam, hogy a kis hablány, amiben egy fekete lány játszotta a kis hablányt, az nem Arielről szól, hanem egy másik hablányról, mert hogy a nem tudom hány tengernek a lányai ezek, és hogy az Ariel az egyik, és vannak gyakorlatilag nővérei, meg húgai, és hogy az egyik ilyenről volt szó, és azért lehetett fekete, úgymond. Szóval maga a sztori más, és szerintem csak szimplán azzal kellett volna kezdeni, hogy ezt így tudatosítani az emberekben már marketingnél, hogy ez nem az Arielről szól. Én ezt nem tudtam, úgyhogy ez egy nagyon érdekes információ. És amúgy meg elvileg egy tök jó film. Szóval, hogy ez a másik, hogy egy csomóan nem nézik meg, mert hogy már alapban egy ilyen rossz fennhangja volt az egésznek, holott ez nem az Arielről szól, ez nem a kis hablánynak az élőszereplős változat, hanem egy másik hablány. Attól kezdve meg már igen. Ez egy teljesen oké dolog. Igen. Miért ne lehetne barna bőrű az? Igen. Igen. Másik hablány. Igen, másik karakter. Hát ez marketing hiányosság. Yes. Ha már itt inkluzivitásról beszélgetünk, akkor egy quiz játékot hoztam. Nem kell megijedned, hogy valamit nem tudsz, vagy nem tudom. És lehet tartózkodni? Lehet. Mondhatod azt, hogy nem tudod. Igen. Szexualitások, fura szexualitások, ne sértődjön meg senki, hogyha most szerinte nem fura, mert hogy oké. Mindegy, szóval az normálistól, vagy az ismerttől eltérő szexualitások. A nevüket mondom, és hogy tudod-e, hogy mi az. Az első, demiszexuális. Fingam sincs. A demiszexuális az olyan ember, aki csak mély érzelmi kapcsolatok után képes vonzódni igazán szexuálisan valakihez, és azért ezzel kezdtem, mert én valamilyen szinten ez vagyok. Szóval az, hogy valaki, azért mondom, hogy valamilyen szinten, mert nyilván vannak olyan annyira számomra attraktív külsők, ami miatt azt mondom egy csajra, hogy már első látásban nagyon tetszik annyira, de nagyon sokszor nem, hanem ki kell alakulnia egy ilyen szellemi izének. Ezzel nincsen semmi gond. Ez egy teljesen normális dolog, nem értem, miért kell ezt külön kategorizálni, de hogyha mert nem, ez normálisnál amúgy tényleg eltérőbb. Szóval amit nálam is azt jelenti, és én még nem az egyértelmű kategóriába illő ember vagyok, hogy nagyon kevés olyan csaj van, aki így szexuálisan vonz egyből. És az átlag az nem ez, az egyáltalán nem ez. Jó, oké. Úgyhogy ez így különálló kategória, de az biztos, hogy a demiszexuális az még viszonylag talán több emberre igaz, mint a legtöbb ilyen furább szexualitás. Következő, szapioszexuális. Erről én sem hallottam eddig. Oké. Ez érdekes, ez az intelligenciához vonzódik sokkal inkább, mint a külsőhöz. Szóval konkrétan, hogyha valaki nagyon humoros mondjuk, az lehet, hogy azok a szapioszexuális emberek, azok valószínűleg sokkal szebbnek, vagy nem szebbnek látják, hanem azzal akarnak szexuálisan kapcsolódni, akik intellektuálisan. Ez megint olyan volt, hogy oké, nem látom, ezek nem elhatárolt dolgok, hanem ilyen összecsúszó, nem éles. Ja, ezek inkább valószínűleg embertípusok, mint... Igen, de hogy egyszerre több is összefér, azért nem értek egyet a kategorizálásával, mert akkor demisapio, hetero, aszexuális vagyok. Igen, amúgy ez igaz. Valószínűleg az van, hogy vannak emberek, akikre ez egyértelműen igaz és akkor azoknál ezt így akár meg lehet fogalmazni. De az, hogy ezt így a mindennapokban használjuk, és akkor mindenki megkeresse. És nekik ez így jó, hogy ez így be van kategorizálva? Ki tudja, lehet. Ha igen, akkor rogét csináljátok. Hát lehet, mert akkor egyszerűbb megfogalmazni az, hogy ő milyen valaki másnak. Hogyha mondjuk ismerkedik, akkor ezt el tudja mondani, hogy ez egy létező dolog, és neki ez van, úgyhogy erre figyelni kell. És amúgy nem tudod elmondani? Hát amíg ez nincsen így megfogalmazva, magadba is nehéz felismerni sokszor azt, hogy mi. Ez ugyanolyan, mint a pszichológiai problémák, vagy nem tudom még, hogy amíg a pszichológussal nem ülsz le, nem beszélgetek, és nem mondja el neked, hogy mi az a létező mondjuk
változata, agyi változata, ami neked lehet, addig nehéz feldolgoznod. Inkább ilyen awareness a célja. Igen. Jó, igen. azt ad egyetértek. Nem vagy fura attól, hogyha ilyened ja, van. Nem, egyáltalán nem. Hogy... Mindenkinek más a preferencia. Én pont ezt akartam ezért kihangsúlyozni, hogy ezek mind normális dolgok. Nem teljesen látom szükségét annak, hogy így kiemeljük a dolgokat. Hát arra tényleg jó, hogyha ettől valószínűbb, hogy magadra ismersz, igen, akkor tök jó. Igen. Akkor valószínűleg a következőt se fogod. Litoszexuális per akioszexuális. Ez mind a kettő ugyanazt jelenti. Na jó, mostantól kezdve viccet fogok küzni ebből a játékból. Pakisztáni, akkor ez igazódik. Nem, ez kurva jó amúgy. Ez olyan szexuális vonzalom, amit nem akar az, aki ilyen ember, hogyha viszonozzák. Szóval vannak olyan emberek, akik csak addig vonzódnak valakihez, amíg a másik nem vonzódik hozzájuk. Ezt nem tudom elképzelni. De amúgy én erről már nagyon sokat hallottam, hát ez meg amúgy a sorozatokban, filmekben is elég gyakran van ilyen. De mi ez a creepek, azok ilyenek, szóval akik mondjuk hogy a szatírok azok ezek, hogy ők szeretik mutogatni magukat, és én nem pont erre gondoltam, nem, hanem akik mindig az ilyen elérhetetlen személy után vágyakoznak, és onnantól kezdve, hogy elérik, már annyira nem. Ja, akkor lehet ez. Én erről már elég sokat hallottam. Na hát akkor ez a litoszexuális. Jó. Vagy mi? Pakió? Akió. És akkor még egy van, ez viszont, ez az, amit talán ki lehet találni, de amúgy nehéz. Autoszexuális. És nem az, hogy Lamborghini-kkel akarsz kezesülni. Autoszexuális, nem valamilyen intuitív. Na, akkor mi? Önmagadhoz való vonzalom, és konkrétan vannak emberek, akik, én ismerek is egy ilyen embert, aki önmagát szereti nézni, miközben vagy kielégíti magát, vagy együtt van valakivel, de hogy önmagára izgul be igazán. Inkább önmagára, mint másokra. Kicsit ilyen narcisztikus jellem. Biztos, hogy igen, része. Ott ez egyértelműen fel van sorolva, hát. Igen. Ja, ez is egy elég elterjedt dolog, meg ez is filmekben is bőven van reprezentálva. Igen. Az a szerencsés, hogyha egy ikerpárnak mind a két tagja autoszex. Jó, hagyjuk. Nem menjünk el néményedre. Nem. Zéró vagy cukor? Cukor. Igen? Egyértelműen. Hát a zéró üdítőket, amikor nincs, illetve nem, hülye vagyok, a Coca-Colából a zérót azt jobban szeretem. Igen? Igen. Ha már muszáj Coca-Colát inni. Nekem pont az a példa, amiből a cukor sokkal jobb. Nekem nagyon nem, mert tartottunk ilyen páran, ilyen tesztelő kísérleteket, és akkor sok mindent leteszteltünk, vakteszten, és a Zero Cola egyértelműen nyert. Mondjuk hozzáteszem, hogy ott az emberek többsége, akik részt vettek ebbe, amúgy is a Zérót itták, de hogy én, aki nem szoktam kólát inni, nekem meg még inkább egyértelmű volt, hogy a cukros az nagyon nem. De viszont minden másban meg utálom a Zérót. Most már a moziknak egy csomó, vagy nem tudom, hogy ezt most nem tudom kijelenteni, de például az Etele mozikban ott szinte mindenből csak a Zérót lehet kapni, és akkor mondtam, hogy se a Zero Fantát nem szeretem, se semmit, mondom, jó, mondjuk akkor... ezek tényleg Zero Fanta, a Zero Gyömbér, igen. A Zero Tonic, azok attól jó, hogy cukros. Igen. A Zero Sprite szerintem amúgy nincs különbség. Na, azt kértem emiatt, mert ez volt az elképzelésem, és az is nekem jó, de a mozis az más, mert az csak mód fel van vizezve. Igen. Nekem amúgy pont a kólák azok, amiket, ha visszaemlékszem arra, hogy 10 éve, amikor elindult ez az egész, akkor borzasztó volt, nem tudtam meginni, annyira undorító volt. Most meg a kedvenc kólám az Zero. Ja, igen. A Pepsi Mango. Oké. Igen, az nagyon finom. Ez zseniális. Finom. De amúgy a lime-os is tök jó. Az is nagyon jó. Csak igen. Az a mangós, az annyira jó. Igen. És Zero. Ja. Nem azt mondom, hogy ez jobb lenne, egészséges, vagy bármi, ez csak szimplán arról beszélünk, hogy cukros vagy nem. Az, hogy édes, de nem cukros, valószínűleg van benne valami, ami továbbra se jó a szervezetnek, csak mi nem tudjuk, hogy miért, úgyhogy addig örülünk neki. Igen. De hogy én sem szoktam nagyon
De például a Fusti-nél meg nagy különbséget nem érzek. Ott nem, ott én sem. Ott nagyon szívesen iszom az Zero-t. Ott konkrétan, hogyha azt veszek, akkor az alapján választok, hogy milyen ízesítésű. Észre sem veszem szinte, nem is nézek rá, hogy az Zero, mert tök mindegy. Finom mindegyik. Gini szituáció, hogy egyikünk a Gini, a másik meg kívánhat, csak a Gininek az a célja, hogy így amit mond a másik, az alapján elbassza neki a kívánságát. Aha, értem. De, és akkor nem is az a cél, hogyha kívánsz, akkor ezt minél jobban megpróbáld elkerülni, hanem inkább az, hogy hogyan tudod a másikit elbasztani. És mondok egy példát, ha mondjuk azt mondanád, hogy tűnjön el a világon az összes pedofil, akkor én azt mondanám, hogy rendben, mostantól láthatatlanok. Oké. Jó, értem. És melyikünk a... Kívánjál. Jó. Azt szeretném, hogy a madarak ne szarjanak le semmit a világon. De azt mondom, hogy sikerült egy nehezet adnom amúgy. Ez elég nehéz amúgy. Mivel, hogy nem szarnak le, ezért nem tudnak szarni, ezért lehánynak. Oké. Jó. Mivel, hogy valahogy meg kell oldaniuk az anyagcserét. Rosszabb amúgy nem lett, mint a pedofiloknál, de... Micsoda? Rosszabb nem lett a helyzet, igen. De jobb se. Igen. Nem oldottad meg. Igen. Akkor te kívánj. Szeretnék $1 millió. Kapsz $1 millió, és az infláció úgy alakul, hogy $1 millió körülbelül 10 forintot ér. Yes, például. Úgy is lehet, hogy nem $1 millió amerikai dollárt kapsz, hanem igen. máshol is vannak dollárok, igen. Azt is, vagy hogy te is kapsz, és mindenki tehát senki nem kap. Igen. Szeretnék egy szelíd oroszlánt magamnak. Egy szelíd oroszlán? Veled szelíd, senki mással. Nem, amúgy azt el tudom fogadni. Hát de nem tudod kontrollálni. Jó, mondjuk, igaz, de hát akkor bezárom. Az legalább van egy oroszlánom, aki szelíd meg. Nem, ennek nem nagyon látom semmi. Vagy van egy szelíd oroszlánod, továbbra is illegális, mész a börtönbe. Igen, amúgy. Igen. Még valami, amúgy nem nehéz elrontani, mert az jutott eszembe, hogy ugyanolyan kicsi, mint egy macska, de akkor is kurva menő lenne egy macska méretű oroszlán. Most igazából az, hogy lenne egy oroszlán házi állatod. Igen. Nincs olyan hátulütő lehetőség. Szeretném, hogy olyan legyen a testem, hogy nem kell vele foglalkoznom, cserébe mindig ideális kinézete lenne. Megkapod, de a társadalom számára pont, hogy az elhízott emberek tűnnek szépnek. Yes. Szeretnék világbékét. Ez most könnyű, mert ezt pont láttam egyszer. Oh fuck. A világon béke van, cserébe intergalaktikus háború. Ja, de ez lehet, hogy amúgy is van intergalaktikus háború. És de hogy az, ami befolyásol minket, azért összefogunk, hogy legyőzzük a többi bolygót. Igen, függetlenség napja. Igen. Oké. Szeretném, hogy mindig el legyen intézve az étkezésem, és ne kelljen vele foglalkoznom. Jó, nagyon undorító lesz az összes étkezésed. Yes. Mondok neked 2 dolgot, mindig, és azt kell megmondanod, hogy melyik a rosszabb. Ja. Melyik a rosszabb, félrenyelni, vagy amikor felmegy az üdítő az orrodba? Ja, de hogy akkor ez így szubjektíven. Igen. Félrenyelni. Az fáj is nagyon, meg veszélyes is tud lenni, a félrenyelsz, belefulladsz. De tényleg az tud úgy fájni, hogy az így fogom a mellkason egy percen keresztül. Az, hogy felmegy az üdítő az orromba, az kellemetlen. Oké. Félrenyelni, vagy papírral elvágni az ujjadat per kezedet?
Papírral elvágni, az nagyon rossz, meg az egy hosszantartó probléma. Papírral elvágni az ujjadat per kezedet, vagy megégetni a nyelvedet, vagy szájpadlásodat? Papírral elvágni. Oké. Az, hogy megégeted, az kellemetlen, ott van veled egy hétig, de továbbra se befolyásol annyira, mint a papírral elvágás. Oké. Papírral elvágni az ujjadat per kezedet, vagy elharapni a nyelvedet? Papírral elvágni. Oké. Papírral elvágni, vagy asztallába rúgni? Én nagyon gyakran rúgok bele dolgokba, nagyon gyakran megyek neki dolgoknak. Az életem része, annyira nem zavar. Papírral elvágni. Már kezdett kicsit szeretni is. Oké. Papírral elvágni, vagy csípőset szarni? Hát az is egy egyszerű, papírral elvágni. Oké. Akkor papírral elvágni, vagy cipzárral becsípni az acsit. Per nem feltétlenül csak az acsit lehet. De amúgy hozzátehetem azt is, hogy ha az még nem volt. Hát azt szoktad az acsit becsípni. De a nyakadat is be lehet, és az is kurva rossz. Amúgy még mindig azt mondanám, hogy papír. Az olyan tartós és olyan mély, és akkor is, amikor megtörténik, sőt, mondok egy rosszabbat. Borocával elvágni. Az ugye nagyon hasonló, igen. De mégis még egyen rosszabb, mert az arcod körül van, és ja. meg is marad a helye, fáj is, sőt, utána nem tudom veled, hogy van, hogyha mondjuk pár héten belül elvágtam borotválással, vagy hónapon, akkor minden borotválás egy kicsit traumatikus, hogy nehogy megint előforduljon. Nekem nem. Amúgy ritkán vágom meg magam, mert már nagyon régen kezdtem el borotválni a fejemet, de ez nekem annyira sose volt kellemetlen. De hogy ez valószínűleg bőrtípustól is függ, szóval kevesebbszer vágom meg magam, meg azok se szoktak olyan mélyek lenni, hogy nagyon fájjon. De nekem az összes közül szerintem életemben egyszer volt, talán kétszer, de egyre emlékszem, amikor becsíptem az acsit a cipzárral, és azóta nem is hordok olyan nadrágot, ami cipzár van, mert nem akarom többször átélni. Mondjuk nem tudom, így utólag már hogy sikerült, mert alsógatját szerintem mindig hordok, szóval ott valami megcserél, ez sorrendben, vagy nem tudom, de hogy ezt így, de rossz volt, és a nyakamat is egyszer becsíptem, és az is azt hittem, hogy meghalok, olyan fájdalmas volt. Én becsíptem a nyakamat is, azt is. Nem egy jó dolog, nagyon szar. Túl vagy rajta viszonylag jó, igen, gyorsan. az egy ilyen akut, gyors probléma, de ja. Ez a fájdalom viszont a papírvágásnál is megvan, viszont az tartósan ott is marad. Ja, igen, ez igaz. De ahhoz meg szerintem én annyiszor vágom meg magam papírral, és szerintem már hozzászoktam, és azért úgy vagyok, hogy Lehetséges. Akkor köszönjük szépen, hogy velünk tartottatok. That's a wrap.